Srácok, én Ádám vagyok, és ez itt a Mini Dash. És itt vagyok. Level, igen, még mindig Balázs. Ez itt a level 2, a második rész, mert tudjátok, az előzőben nem indult el. Igaz? Igen. Azért most közbeléptünk, és hívtunk hát itt a Luffy, és kidurrant, de amúgy ezek visszajönnek. Báing! Nem, kéket nem akarom kipukkasztani. Csak a lilát! De ez nem olyan jó. Várjál, srácok, és láttátok? Hogy szétrobbant a sárga ereje, és a zöld is szétrobbant. És most repülünk be a halálba! Báing! Oh no! Mine! Mine! Fuck! No! Please! Mine! Mine! De nem, srácok! És beszélj, mert te is Balázs. Mi van? Hogy? Ó. Nézd, nézzétek, milyen jól föl fogunk durrantani a lufikat. Egyet ott hagytunk. No! What? What the fuck? De amúgy az hogy lehet? De nem srácok. És berepülök. És szétdurrantsuk a lufikat. Fuck you, Praki! De nem szuper ez a Luffy. De srácok, most komolyan. És pont ott. Amúgy az miért durran ki alattunk? Mert nem repít fel magad. Fuck! Ez nagyon nagy fingás volt. Ez a pályatok nehéz. Ez a pályatok nehéz, srácok. Gratulálok. Ez a pályatok nehéz, srácok. Mi? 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 Ez a pályatok nehéz, srácok. Ez a pályatok nehéz, srácok. Mi? Ez a srácok tök nehéz pálya. Mi? Hát jó, na hagyd már abba, a nézők így nem fognak nézni. A nézők nem fognak nézni. Érted? Nem, de mindegy. Pragi, most ez itt egy vicces rész lesz, srácok. És kommentelhettek is, ha akartok. Hát ha látja valaki, akkor tényleg. Bye. Bye. Haha. Bye. Bye. Trollolol. Igaz, trollolol. Egy trollolol vagyok el. Elhiszitek, hogy én egy trollolol vagyok? Mert én azért én vagyok a világ legtrollabb trolla. Én a legtrollolabb troll. Az nem lehet. De Az azért nem lehet, mert én vagyok a legtrollolóbb trolloló világban. nem. De. Én a troll világban vagyok a legtrollabb troll. Én meg a mennyben. Vagyis én vagyok a világ. Na srácok, inkább ezt ne hallják. Már most épp verekedés volt. Amúgy nem volt. És majdnem. De amúgy be van kapcsolva? Igen, be van kapcsolva. Na, mert egy perc megy. Na végre tovább jutott. Amúgy ez mindegy. Úristen, de ez milyen nehéz ideig? Mi nem jutott el Balázs, igaz? De álmom. Akkor hogy néz ki innen? Ilyen. És innen? Ilyen. Ilyen. Nem ilyen. Na ilyen, olyan. Ilyen oszlopon. Onnan tudod. Nézzük, hogy igazából te. Nem, De hazudtál. én erre gondoltam. Hazug, én nem is ezt kérdeztem. De én most már tudom, hogy mi lesz itt. Egy nagy lift. Mi? Egy nagy lift lesz. Nagy lift Ez lesz. a possible game. Nagy lift lesz itt. És itt mi lesz fel? Ó, meg
Mondtam, hogy tudtam, hogy ilyen lesz, hogy ilyen oszlop. Ó, tudtam. Nem tudtál te semmit, csak a bungó. És így tudtam. De úgy hol van a pipád, amivel szoktál pipázni? A pipámba. A pipád hol van a pipádban? A pipámba van a És a pipádban hol van? A pipámba. És a pipádban hol van? Pipámba. És a pipában hol van? A pipámba. Pipában az hol van? Ja, de még egyet nem kérdeztem, és hol van a pipában, de pipában. Ilyen lesz, hogy hogy teheted ezt? Én többé már nem tisztellek. De utána tartva Hé, hogy teheted ezt? Én többé már nem tisztellek. Mennyi új rekordod van? Több millió. De srácok, Valamit meg kell de ez amúgy nehéz. Ideig még nem jutottam Van egy vele. bejelentés. Ez a Ideig még mindás nem- játék. Mondok valamit. Ideig még nem jutottál Balázsnak olyan béna. Nem, már jutottam. Ne hazudjál. De Te hazudsz. nem. Már én tudom, hogy te meddig jutottál, én minden. Én már utolsó szintig is eljutottam. Ilyen becsapós lesz, és ilyen láva is lesz. Akkor honnan tudom ezt? Onnan, hogy már mutattam. Nem mutattad? De mutattam. Nem. De. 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 Nem. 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 De. Ez amúgy nem nehéz pálya. Jaj. Nézd, milyen béna vagyok. Nem is dobálozom. Mikor kell menned Balázs? 4-kor. A 4 óra. Tényleg 4 óra. Na mindegy. Hát majd mindjárt végigjátszuk ezt is, az jó. Transzit. Na hát akkor nézzük. Meg a járását, csípőjének a fingjását. 100 aranyért eladnám, 10 aranyért nem, 10 aranyért levasz. Megbasztam. Csúnyán beszéltél a videómban, azért megmondanak anyumak. Anya, néhes vagyok. Látod, De nézd, te is csúnyán beszéltél egyik videót. nem is igaz. De mondtad. Nem is igaz. Dehogy ne. Anyu! Van nekem egy fingás rakétám, srácok. Finga rakétám. Jaj, ne fogok fingani. Eleresztettem magam. No, please, no, please, no, please. Jaj, hát ez még egy óra, mire felülök. De nem, srácok. Igen, én addig megfésülöm ezt a... Mert olyan gyönyörű haja vagy. Egy... kis hányadék. De nézd, én már nemrég játszottam. Mi van? Mi van? Milyen hányadék hája van. De az ilyen pálya már nem volt. De nem itt, hanem a következőbe. Ez hányadék. Igen, azt a kitipom, hogy Baronda fújtál minket. Új rekordot van, nem tudod. Ugyan annyi. És most ez volt a következő videó. Ha tetszett, nyomjatok le egy lájkot, iratkozzatok fel. Ha tetszett, nyomjatok le egy lájkot, hogy itt volt Balázs, ne felejtjétek. Shadowfet kettőzetek. Nem, ne Shadow Fight-hoz kettőzzetek. Hanem lolozzatok.